Nyomjuk meg a lájkokat! Gyerünk, kopaszok! Nyomás! Hát most! Gyerünk! Like és osztás! Like és osztás! Gyerünk, kopaszok! Nyomjuk meg azokat a kibaszott lájkokat! Követés! Akkor pofász! Ha követsz! Ha nem követsz! Ha neved! Tudod? Tudod a helyed? Tudod a szokásainkat? Nincs változás! Egy akarat! És az enyém! Tatár! Mi lesz tatár? Díszelegünk! Gyerünk! Like és osztás! Gyerünk! Nyomjuk meg! 10.000 like! Gyerünk! Sorakozzunk! Viszont! Ha ide jössz a live-omba, akkor ne csak pofázni gyere ide, hanem mutasd meg, hogy mire vagy képes. Csinálj legalább 20 fekvőtámaszt, és hogy ne lehessen csalni, kitaláltam egy új verziót. És a sok élettelen kutya, amelyik azt hiszi, hogy az admirálissal basszakodhat, ez kurvára téved. Nyomjátok meg a lájkokat, gyerünk! Like és osztás, like és osztás! Üdvözlet mindenkinek! A tisztelet kölcsönös, természetesen, bár a tiszteletet ki kell érdemelni. Én inkább azt mondom, hogy legyünk udvariasak. A tiszteletet az csak az érdemel, aki bizonyított. És itt egyelőre csak azok bizonyítottak, akik bejöttek hozzám már, és valamilyen módon beléptek a seregünkbe. Gondolok arra, hogy vagy lenyomták a minimális 20 fekvőtámaszt, vagy pedig támogattak minket legalább egy univerzummal. Vagy gyerünk, kopaszok! Lássunk valakit! Ki az, aki ma elsőnek jön be, és mutat 20 kibebaszott fekvőtámaszt? Gyerünk! Lássuk! Felcser! Faszfej! Univerzum! Na! Nem aprózzuk el! A fiaim éhesek! És kell a muníció! Mert az emberi ostobaság, köszönöm, olyan szintű elszaporodtak a trollok, illetve nem csak az alkoholista, drogos kutyák, hanem a koldusok ezen a szeméttelepen, amit TikToknak neveznek. Ez semmi más, csak az emberiség megrontója, egy métej, amit a kínai kutyák találtak ki azért, hogy még jobban levigyék az emberi normákat. És tudjátok mit? Hogy erre a magyar vezetők még rá is tesznek egy lapáttal, mert sok országban nem engedik ezt a színvonalat, ami itt van, ezt az állandó acsarkodást, ezeket a veszekedős live-okat, és tényleg, ha valaki nézettséget akar, akkor nem normális tartalmat tölt fel, köszönöm fiam, hanem trash nyom, és manapság már egy normális mondani valóhoz is csak a trash-en keresztül vezet az út. Nyomjátok meg a lájkot, látod? 3500 van. Lófasz! 10.000 fölött megy ki forjúba. Nyomjuk meg! Csöves! Anyád a csöves az! Itt sok kutyát annak idején a falhoz kellett volna baszni egy napos korába. És tudjátok, a spártaiak annak idején tudtak valamit.
És az ilyen élettelen senkiket kivitték annak idején. És Tajgetoszról baszták le őket. Ezt a csövest írd már be tiltónak. És az összes, aki csövesezik, kövess be! Te bánat! 250 követőd van. Faszfej! Megy még az edzés. Azt csinálnánk, igen. Edzés lenne. Egy követő. Fasza. Na, szóval, ha hozzászólsz a chatfalon, akkor kövess be, különben repülsz. Csöves. Gyogyós Pityú, illik hozzád a neved. Faszfej. Tiltás. Mi az a Deadpool? Na, vége, valaki észrevette. Na mi az? Haláloztag. Na, áramlás, megérkezett. Örülök. Jó estét. Na gyerünk, lássuk ki az, aki be tud jönni, vagy bemer jönni egyáltalán. Kajakra katona vagyok. Hát mi szerinted mi vagyok, fiam? Schuster? Vagy Pék? Vagy Tesco áru feltöltő? Vagy minek nézel engem? De kibebaszott admirális vagyok. Az összevont Antarktiszi Szövetségi Köztársaság főparancsnoka. Tudod, mit jelent az? Tudod, mi az? Egy kibaszott diktátor. És nekem ne pofázzál, hogy milyen a sapkám, hogy hordom a zubbonyomat, és hogy milyen jelek vannak rajta, és hogy miért van RH pozitív, és miért nem a rangjelzésem. Mert kurvára, nem az, hogy semmi között hozzá, de fingod nincs róla. És nem is fogom elmagyarázni, mert aki tudja, az érti. Aki meg nem, az meg semmire kellő. De gyerünk, bent vagytok 250-en, lássuk, nincs közöttetek egy se. Aki 20 kibebaszott fekvőtámaszt meg tudna csinálni, és mutatnák egy új, nehezített verziót, hogy ne lehessen csalni. Katona, az te leszel, seggfej, ha belépsz hozzám. Az alárendeltem. Kritosz, vagy ki a fasz. Te meg húzzál el innen, nehogy húzz ki magad, hanem húzz el innen. Követés, pofázás, ez a sorrend. És leszarom, hogy hány kibebaszott követőd van. Pusztuljál a live-omból, hogyha nem tudsz bekövetni. Kurva egyszerű. Utána leszarom, ha kikövetsz. De, ha nem követsz és úgy ugatsz hozzá, viszont nyomd meg a lájkot, kopasz. 10 000 sincsen még. Gyerünk, nyomd meg. Amúgy kitaláltam egy 50 000-nél húzózkodok én is 10. Na mit szóltak hozzá? 50 000-enként húzózkodok. Kérlek a másikon. Bár így is jó, mert legalább látom. De kemény vagy, admirális. Ó, baszki, ja, akartam mondani. A sok faszfej. És köztük Waltert, azt a kutyát. Kivel akarsz boxolni, te nyomorult baszki? Személy szerint megmertél szólítani? És azt mondod, hogy azt mondod, hogy visszaütök. Ki mondta, hogy bunyó lesz, fiam? Tudod, ez olyan, mint a Indiana Jonesban, amikor a faszkalap elővette a kardot, és azt hitte, köszönöm, hogy majd kardpárbaj lesz. A fasz lelőlek, mint egy kutyát. Mi a fasz van veletek? Azt hiszitek, hogy ez a TikTok, ez erről szól, hogy mindenki beleköt mindenkibe? Én vagyok itt az egyedüli, aki a javatokat akarja, és lehet, hogy egy kicsit szigorú vagyok. És lehet, hogy egy kicsit keményebben bánok veletek, mint ahogy otthon megszoktátok. De én azt gondolom, hogy a sok kis szarosnak, sok kis 10 évesnek nem arra van szüksége,
hogy az alkoholista, drogos szarokat nézze, és az legyen a példa, hogy csak pénzért vehetsz nőt, hanem az, hogy igenis a becsület, a tisztesség és egy tiszta élet vezet oda, hogy elérd a céljaidat, és hogy ne egy alkoholista szarként végezz valamelyik tengerparton. Igazam van? Még jó, hogy igazam van. Nyomjátok meg a lájkot. Na mi van? Senki nem jön be? Judo vagy karate? Baszki. Na, akkor mostantól adok egy kis melót. Adok egy kis melót kedves moderátoromnak, Kamillának, hogy amiket neveket mondok, azt tiltás a faszba, nulla tolerancia, nem kell ide sok élettelen senki. Aki nem követ be, az pusztulni fog innen, messzes gödör. Nem kötelező ide nézni, úgyhogy megyünk végig a sorokon. Na gyerünk, nézzük, mondom a neveket, kitűzöm azokat lőtt ki a picsába. Örök életre, ne némítás, tiltás. Az összes nullakövetős kutyát is. Nem kell ide egy szardarab se. Húzzatok a francba innen. A kép nélkülieket is lőheted a francba. Mindegyiket. Köszönöm. Na viszont, nézzük végig. Fussunk végig a soron. Melyik az, amelyik nem követett be? Na lássuk. Na. Azt mondja. Legyen időtök. Mostantól megyek visszafele, oké? Na, Guborella, viszlát! Mondom a neveket. Jens, faszt, ezt kitiltom én. Gyerekek, nehogy azt higgyétek, hogy szórakozok az én világomba. Ha nem követsz, akkor pusztulsz, ilyen egyszerű. Vagy velem, vagy sehogy. Ne tegyed magad. Gyökér, lelenc, bazd meg, takarodjál. Az összes senkiházi, még a nevedet se fogom beolvasni. Ha nem követtél, akkor pusztulsz. Ilyen egyszerű. Ne csodálkozz, ha csak ennyit látsz, hogy bim! Pont így fogsz elsötétedni. Remélem világos. Az összes élettelen, amelyik nem követett be, és úgy ugatott hozzá a chatfalon, és a nulla követőseket is, jelentsed azt is. Nyomorultak. Nem komoly a téma. Dehogy nem. Na mi van? Lássunk valakit, aki bejön végre. Lássuk, melyik nem követ. A kép nélkülieket lőjétek. Minden gondolkodás nélkül. Nem kell ide ennyi faszfej. Egy elitet szervezek, nem pedig egy csűrét. És az elitnek kutya kötelessége követni a feljebb valóját, vagyis engem. Ez nem demokrácia, hanem kibaszott diktatúra, ami kell nektek. Világos? Oké, szuper, ha követsz. Örülök neki. De kicsit rendeztük a sorainkat, és ezt a sok élettelen szart kitiltjuk innen. Onnantól kezdve elkezdjük azt, amire jöttünk. És igen, követlek, oké, szuper. Gyerünk! Like és követés, like és osztás. Azt a kurva, mennyi élettelen szar. Mi van veletek? Mindenkinek bekötötték az internetet? Azért legalább 8 osztályhoz kötném. Ho, na, nézzük, mondom. Katonák, oké. Mondom a neveket, figyelem. Azaz, Enzo, bum! Ennek a nevét se tudom, ezt inkább én tiltom.
Ennyi sok szerencsétlen, élettelen. Mi van veletek? Nincs életetek? Ilyenkor este 10-kor ezt a szar TikTokot nézitek? Mi van? Nincs fönt a többi tresselő szar? És azért jöttök be ide? Öcsém, itt fekvőtámaszt kell nyomni, itt izzadni kell. Na várjatok, itt van valaki. Na lássuk. Balázs. Balázs, az a baj, 400 követőd van. 400 követővel nem fogsz tudni kamerát kapcsolni. Nem tudom, érted -e? A lényeget. Úgyhogy, sajna. Na menjünk ki a virtuális térbe. Forgassuk meg ezt a foskereket. Nézzük Zséfont. Akar-e fekvőzni? Így este felé. Ó, várj. Zséfon le van tiltva, úgyhogy nem. Na, forgassuk meg a foskereket csak úgy. Hogy is kell? Baszki, de régen csináltam. Hűha. Hogy a faszba kell ezt megforgatni? Nézzük ezt a Robertót. Úgyis régen voltunk. Na. Gyerünk kopaszok, like és osztás addig is. Like és osztás. Még az admirális kitalálja. Köszönöm. Hogy a picsában van ez a foskerék is. Régebben föladta pedig. Gyerünk! Hűha! Na nézzük, itt a soraink között nincs senki, aki be akar jönni. Rendfokozat, admirális, fiam. Én vagyok az Atya Úristen. Kábítószerezel rendesen. Én nem, fiam, én nem használok ilyen szarokat. De úgy látom, hogy te igen, mert azt se fogtad fel. Hogy követés, és utána ugatsz hozzá. Tudod, kiskutyám van már. Viszont, ha a kis pöcsödet akarod összemérni az enyémmel, akkor ne ezt használd, hanem gyere be és mutasd meg, hogy hány fekvőtámaszt tudsz csinálni. Na gyerünk! Mutassatok már valamit, ne csak itt pofázzatok! Na gyerünk! Ennyi negatív szart! Azt mondja, figyeld, ez a Kevin kutya! Mi van, kutya? Gyere be! Kevinke, rohadj meg! De nagy a pofád! Na! Gyere be! Kis csöves! Na mi van? Bejönni már, lófasz, mi? Nincs elég vér a pucádba. Szarházi. Na gyerünk! Valaki be akar jönni, nézzük meg. Baszki, titeket nem lehet fölhergelni, de tényleg. Na, Jani, gyere, lássuk. Jó napot! Várjál, adok el hangot, ha nem hallok semmit. Itt vagy? Igen, itt vagyok. Üdvözlek, győzelemre fel! Bekapcsolod a kamerádat? De fáradt a hangod. Mi van, már lefeküdtél aludni? Pillanat. Gyerekek, ha bejöttök, már egyből a kamerát kapcsoljátok be, mert csak az idő megy vele. A drága, kibaszott időnk. És tudjátok, TikTok, fogy az idő. Nem tudom, hogy kell bekapcsolni a kamerát. Ó, fiam. Hát akkor tanulgass, azt majd gyere vissza. Oké. Na nézzük. Misi Manó. Misi Mókus. Olyat ismertem. Na gyere be, Misi Mókus. Kamerát kapcsolj, fiam, az fontos. Hello. Kamera. Hello. Jó van, fiam. Üdvözlet. Elbőrd admirális vagyok, az összevont Antarktiszi Szövetségi Köztársaság kibebaszott diktátora. Na, szupi. Van képed is. Nagyon jó. Na, hello. Látom, te még nem vagy tagja a seregünknek, igaz? Mert akkor visszakövettelek volna. Szóval, önkéntes vagy, bejöttél, az azt jelenti, hogy 20 fekvőtámaszt még nem. Le kéne nyomni. Fog menni? Hallasz? Csak 20-at? Hát figyelj, csak 20-at, de mutatom, hogy hogy kéne, jó?
Csak 20. Szerintem elég lesz a 20 is, Jó. hidd el. Mutatom, hogy hogy. Vagy figyelj, ha tudsz olyat csinálni, egy kézzel egy akkor nem ujjal. megyek le. A lényeg az, hogy a fekvőtávhoz is megérinted mindig az egyik válladat, oké? Tehát minden egyes az számít, amikor odaütsz a Azt nem válladat. csinálom. Azt nem csinálom. Azt nem csinálom. Ne? Hát sima fekvőtámasz, figyelj, Nem, sima nem fekvő, bírom. és amikor feljössz, akkor ütsz egyet a válladra. Sima? Legyen sima, jó van, legyen sima. Akkor csinálj simán. Na, No. valami legyen. Mit? Gyere! Gyere! Na, gyere, pörgessük meg egy kicsit, mert tényleg mindjárt Örülök én már elalszunk. ehhez. Öreg vagy hozzá, akkor mindjárt jöttél be? De Tudod. akkor de akkor te is nyomod velem, de akkor te is nyomod Én velem, ugye? megcsinálom, nyugodt lehetsz. Én 20-ba bele se kezdek, de megcsinálom. Én 50-eket szoktam csinálni. Gyerekek, 50 000 like-nál, 50 000 Na, like-nál én 50-et meg csinálok. ahogy mondtam neked, én körülbelül olyan 100-110-et. Oké. 4, 5, gyerünk, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, megy, tovább megy, 21, 22. Az a baj ezzel a fekvővel, tudod, az a baj vele, megmutatom mi a baj. Hagyd abba inkább, figyelj! Megmutatom, hogy mire gondoltam. És pont azért, mert az ilyen, tudod, állandóan megkapjuk, hogy ki csinálja szabályosan, meg ki nem. Na most itt nem lehet csalni, figyelj! Hoppá, várj! Lerakod ide azt a kurva telefon. Figyelj! És ilyen fekvőre gondoltam, figyelj! Tehát lemész és megérinted a válladat. Látod? Mert ezzel nem lehet csalni. Oké? Na ez lenne a lényeg. Nem olyan nehéz ez, csak annyi, hogy itt szabályos a fekvő. Fog menni? Megpróbálod? Ja, és amit csináltam, amit Jó, csináltam, akkor nem azt volt beszámoljuk szabály. 10-nek azt a forst, oké? Hogy Beszámoljuk 10-nek. bekaphatod. Felébe beszámoljuk. Nem 10-nek, ez meg volt az, ami kellett legyen. Jó, oké, Jó volt ez. akkor beszámoljuk, ha csinálsz még 10-et ebből, amit én mutattam, akkor előléptetlek önvezetővé. Oké? Jó lesz úgy? Amúgy elmondom, hogy Visszakövettelek azért. Igen? na mindegy, inkább nem mondok, inkább nem mondok semmit. Oké. De megpróbálom, jó? Megpróbálom. Na, próbáld meg Ma, azért. ezt rég nem csináltam, de azért megpróbálom. Oké. Vás egy kicsit, mi? Hallod? Vás egy kicsit. Én mondtam, hogy más. Egy kicsivel másabb. Igen, egy kicsit másabb. Mert tudod, volt itt nálam annyi élettelen senki. De- Ilyen nagy live-ozók, például ez a fekete rózsa, például baszki, amikor leállt vele vitatkozni, hogy milyen egy szabályos támasz. Hallod? Neki ez volt a fekvőtámasz. Amikor én csináltam, az szar volt, az övé az jó volt. Na így, ha valaki csinálja, itt nem lehet csalni. Itt le kell menni teljesen, és utána oda kell csapni, mert ha nem nyújtod ki teljesen, nem mész ki teljesen, nem tudod megcsinálni. Ilyen egyszerű. Ügyes voltál, visszakövettelek, figyelj! Igen, csak amire tudod, szükség adok. Holnap küldöm érted a pingvineket a behívóval. Tudod, mert sereget szerveztük. Figyelj! Amit hozzá magaddal, 2 darab alsógatját, azt mindenképpen, mert kemény lesz a kiképzés, be fogsz szarni. Pokrócot hozzá, mert éjszaka hideg lesz, meg hozzá Nem 10 hiszem. vagy temesésre. Tudod? Figyelj, fontos dolog. Vagy oltva vagy? Oltva. Van oltásod? Nem.
Te vagy oltva? Nem is voltam. Na, ez is jó, voltam ez soha. jó, már előléptettünk, ha nem vagy oltva. És még egy fontos, ugye nem vagy fideszes? Mert az nálunk... Nem, én Misi vagyok. Oké. Mert az az elmebajnak a kezdődő tünete. Nem, én Tudod, Misi vagyok. politikával foglalkozik. Jó, látom, kifáradtál. Nem, az nem érdekel, sőt, Itt voltál Misikért. nem, hát úgy kifáradtam, hogy hajnali 3-kor keltem, és még most értem haza nem régen, még csinálok kaját, még fürödök, és reggel úgy van meleg. Tudod. Drága a víz. De figyelj, én megtanultam kint Irakba. Köszönöm, hogy itt voltál. Ügyes voltál, tényleg. Visszakövetelek. Szia. Hello. Oké, Ciao, ciao. szia. Na, látjátok? Van itt még kurázsi, és úgy látom, hogy az idősebbekben. Na, Mikali. Gyere, Mikali. Hadd jöjjön. Lássuk. Egy újabb, önkéntes, még ő se volt nálunk. Éles helyzetben. Szervusz! Üdvözlet! Elbőrt admirális vagyok, az Összevont Antarktiszi Szövetségi Köztársaság főparancsnoka. Jó. Én pedig Mikali vagyok Erdélyből. Nagyon szuper! Ezt kitaláltam már az első mondatodból. Ugye? Ennyi. Na, figyelj, viszont bejöttél hozzánk, ez azt jelenti, hogy önként jelentkezel. Egy 20-as le kéne tolni. Mit szólnál? Az az alap. Hallod, nem fekvőzök. Micsoda? Nem fekvőzök, most értem haza munkába. Értem. Akkor googolás. Hányat? Hát 20. 20-at? Na? Jó. Na, oké. Benne vagyunk. Oké, meg visszakövetlek addig, jó? Okés. Katonámat visszakövet, azaz? Hát, hogy? Azaz, úgy. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Nyomjátok a lájkokat közben. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Nagyon jó, ügyes vagy. Gratulálok, várjál, visszakövetlek. Figyelj, Mikali, van egy kérdésem. Igen. Az, hogy te Erdélynek melyik részén vagy? Én közepén, Kovászna. Jó, figyelj, a kérdés az lenne, hogy alapítanánk egy erdélyi titkos csapatot. A lényeg az lenne, hogy a románokat megfúrni és visszaszerezzük Erdélyt. Benne vagy? Hallod, én benne. Oké. Ez legyen a végső cél, visszaszerezzük a régi területeinket és kiűzzük az összes szőrös talpút, igaz? Vagy ti nem úgy hívjátok őket, hogy szőrös talpúak? Hát hallod, ha ők bozgoroznak, akkor miért? Ne. Micsoda, hogy bozgor, a büdös izék, várjál, hogy is szokták ezt mondani, mik ők? A rómaiak, tudod? Megvan neked is a történet, hogy Romulus és Rémus, és ki volt a harmadik? A románok, tudod? Nem én voltam a harmadik, az biztos. Nem ismeritek? Akkor elmondom a történetet. Ugye a rómaiaknak a nagy története az az, hogy Romulus és Rémus, ugye akit egy farkas csöcsén nevelkedtek, de mivel hogy a farkasnak csak 2 csöcse volt, ezért a harmadik testvérnek, aki a román népnek volt az őse, annak csak a farkasnak a farka jutott. És azon nevelkedett. Nincs? Ja. Pedig ez így sztori, azt hittem tudod. Nem hallottam. Tényleg meg? Hát pedig ez jó. Nem hallottam. A farkasnak focán nevelkedett. A Te román. hova valósi vagy másképp? Én? Hát figyelj, nem sokon múlt, hogy én is a Bukarestbe kerüljek, de nem így volt, mert annak idején a határt az 3 kilométerrel arrébb csatolták el, úgyhogy a Berettyóújfalu az őseimnek a szülő otthona, az hála Isten nem került át ezekhez a szőrös talpúakhoz, úgyhogy megmaradtam az ősi területeken, a Magyarországon. Úgyhogy ennyi. Ja. Volt 3 kilométer. Hát mondjuk hallod, én most németből beszélgetek veled. Elhiszem. Közel 8 éve kín vagyok. Oké, nem baj, akkor is visszafoglaljuk Erdélyt, igaz? Hallod, most megyek júniusba haza, visszafoglalhassuk, hallod, 1 hónap alatt. Semmi gond. Figyelj, az atomtáska itt van nálam, úgyhogy itt van. Ezt az amerikai elnök kezéről levágtuk a Biden kezéről, úgyhogy itt az atomtáska.
Ha nem adják oda, akkor megsemmisítjük őket, tudod? Na, köszi, jó legyél! Jó, szia, majd még beszélünk. Szia. Oké, bekövettelek, szia! Jó van. Ciao. Na, kopaszok! Van még valaki? Sírtelen! Mi van veletek? Gyerünk, nyomjuk meg azt a lájkot! 25 000! Megmutassa, nem tudjátok, hogy kell nyomogatni? Beszarok, baszki! Nézd! Így kell. Nézd, ennyi, dobolsz a kis ujjaddal. Mikor megy be a tüzérségi tűz Berettyóújfalura? Á, majd megy az is! Na, ez már szép, ezt szeretjük a megosztást. Mióta vagy ilyen katonának csak kérd, mióta vannak ilyen katonák, pontos éve, fiam, ne szopas! És hihetetlen hák. Ilyen katonák, ilyen beszarögget. Várj, ezt kirakom most tényleg. Ez tetszik, hallod? Kurva nagy. Erdélyt nem foglaljátok vissza. Foglaljátok. Fogadjunk, hogy visszafoglaljuk. Fogadjunk. Térdre kényszerítjük a román kutyákat. És visszavesszük. Mutasd te, hogy kell. Fiam! Követés, ugatás! Követés, ugatás! István! 5, 4, 3, 2, 1. Bekövettél? Gyerünk! 50 000-nél húzockodás. Nem sikerül. Oké. Kuka! Na, viszont! Köszönöm. Putyin itt van. Hogy ne lenne itt Putyin? Micsoda? Csetet kapcsoljuk ki? Basszus, most olvasom. Várj egy kicsit. Csetet kikapcsoljuk. Igen, nyomjuk. Hát, mindegy, hagyj menjen. Nem lényeg a like annyira. Szarunk a like-ra. Úgyis csak addig vannak, amíg visítás van. Meg üvöltözés. Nem hinném, hogy visszakapjátok. Dehogy nem. Hogy ne kapnánk vissza? Hú, várj, itt valami cirilbetűs. Ezt elolvassuk. Mindjárt lefordítjuk. Sziasztok. Ja, szia. Oké. Viszont. Remélem Ajjajjaj, nem követtél be. Nagy hiba. Kövess be gyorsan. Tudod? Chatfalon. Aki követ, az marad. Kedves, nem tudom, cirilbetűs a neved. Várjál, valahol tanultam ilyet. Várjál. Krisztina, várjál. Ezt már nem tudom. Valamilyen Krisztina. Kövess be! Mi a helyzet? Minden szuper? Kornél. Tudod, Szipox, azt igen, katonák találták ki. Spidet! Anyádat, Spidet! Letiltás! Ez nem drogos live, te fasz! Majd anyát térdepel le. Tudod? Térdepelj le, azt mondja. Ki vagy te, kutya, nulla követős? Falusi Troy, várjál! Kitűzöm ide! Tudod, régen azokat a kutyákat tűztük ki, akiket utána messzes gödörbe lőttek bele az adminok. Hogy beszélsz te? Várj! Te ki a faszom vagy? Hozzászólás! Előtt követés! Admirális vagyok, fiam, admirális. Kornélnak. És te megmondod Kornélnak, hogy kövessen be előtte? DA 5, 4, 3, 2, 1. Sikerült? Nem sikerült. Jó, akkor Kuka. István hadnagy. Na, ez már tetszik. Hadnagy. István Szabó. Na, gyere! Ha úgyis régen voltál. Miskolc. Gyerekek! Követés! Utána pofázás. Jó ki vagy. Baszki! Dani! Baszódj meg te is, de jó erősen. Tiltás. Gyerekek, fogjátok már föl épp ésszel. Nem kell hozzá 8 általános, jó lesz oda. Annyi kell megérteni. Mielőtt hozzáugatsz a chatfalon, kövess be. Ilyen egyszerű. Az nem rendfokozat az admirális. De igen, az Antarktiszi köztársaságnál igen. Gyerekek, követés, Cisco. Hát mi ez az új kép már megint? Fel se ismernek. Tisztelet, az kölcsönös. Tisztelet, az kölcsönös. Nem vagyok katona. Én az admirális vagyok, a diktátor, nem katona. Fáradt vagyok, mester. Jó van, semmi baj.
Erre már rá is gyújtottam, neked ez sok. Hát, az biztos. Szívd el nyugodtan. Lesz rá időd, nem követtél. Messzes gödör. Viszlát, végre nem egy nyávogos férfi. Tényleg? Hát, bocs, de már foglalt vagyok. Sziasztok. NBS nem látta valaki. Az öcsémet? Hát, de tudom, mi van vele, de nem adhatok felvilágosítást. Minden szuper. Szeretettél szeretet. Ez így van. Ez tetszik. Ez full komoly. Követés, pofázás. Ha már ennyi karaktert lenyomtál, a nulla követő, vágom. Vágási. Na, kuka. Nagyon sok motivációt nyújt az emberek felé, de az emberek nem értik meg. Hát ez így van, Dávid. Mert az emberek barmok, tudod? Az igazság. Mert ha nem azok lennének, akkor nem néznének TikTokon ilyen szarokat, amiket néznek, és nem az lenne a lényeg, hogy minél nagyobb balhé legyen, és akkor mennek be egy live-ba. Köszönöm. Erő, izom, tejet iszom. Ez így van. Na, valaki jön fekvőzni? Ó, várjál, van egy behívó. Nézzük, Gáspár. Nézzük Gáspárt. Nyomjuk meg a lájkokat, srácok, nyomjuk meg 50 000-nél. Csinálok 10 húzockodást. Jó. Üdvözlet! Elbőd admirális vagyok, az összevont Antarktiszi Szövetségi Köztársaság főparancsnoka. Kamerát kapcsolj, fiam! Fog menni? Küldtem egy behívót. Kékszemű átok. Nem is tudnád? Na? Háború lesz. Nem megy? Háború lesz. Lesz háború. Már el is kezdődött. Az elmékben. A háború. Ennyi ostoba faszt még a föld nem látott a hátán, ami most itt Magyarországon van. És mondanám azt, hogy a világon, mindenhol egyre ostobábbak az emberek, de Magyarország vezet, mint mindenbe. És meg lehet nézni. Na, mi van ezzel? Vezet, mint mindenbe. Mi van ezzel? Engedjük el. Áramlás, de rég láttalak. Na, mi van? Senki sehol? Te lesz az első golyófogó. Nem! Az nem én leszek. Az te leszel. És tudod miért, te kutya? Mert nem követtél be. Pedig annyiszor elmondtuk. Követés! Pofázás! Nem fordítva! Tudod? Na nézzünk egy gyors meghívót. Kíváncsiak, milyen szemetet fúj be a szél. Üdvözlet! Azt a kurva eget! Ekkora parasztot, baszki! Na ez a szint! Nézed ki a fejéből, mint a fasz! Ma is tele lesz a messzes gödör. Hát! Lesz benne... Üdvözlet! Elbőd admirális vagyok! Az összevont Antarktiszi Szövetségi Köztársaság főparancsnoka. Mivel, hogy nem önkéntesként jöttél? Üdvözletem az uramat! Én Michael Jackson Derbális. Húha! De várjál! Ricardo, figyelj már! Te még azt se tudod, mi a helyzet. Hagy mondjam el gyorsba. Az Antarktiszi Szövetségi Köztársaságnak vagyok a főparancsnoka, és sereget szervezek. Nagyon jó lóvét tudunk adni. Havonta $1 millió. Igen? Mondjuk kurva veszélyes a feladat. Vállalod? Jössz? Mondom, hogy mindenki otthon dögöljön meg az atlétusúban. Oké, akkor figyelj, viszont 20 fekvőtámaszért meg kéne küzdeni. Benne Na, vagy? nyomjuk egy párbajt. Párbajt akarsz? Nem bírsz a nélkül 20 fekvőtámaszt lenyomni? Ne szopass már! Na, Hányan akkor vannak nyomjuk egy nálad, hogy párbajt. párbajozni akarsz? Ne viccelj már velem! Családban Hányan vannak van? nálad? Hányan vannak bent? Nincsenek sokan, egyen.
Ne szopas, mert vagyunk 200-an. Szerintem nyom le előre azt a fekvőt. Ne kilódjunk. Hát ebbe igazad van, aláírom. Na, gyere, csináld akkor. Vagy csinálom be, utána én is megcsinálom. De tényleg nézd meg, nem lesz esélyed se. Hát tényleg, hogy nem lesz, te halljál meg, ha lesz esélyem. Figyelj, viszont megmutatom, hogy milyen fekvőt kéne csinálni, jó? Na, mutasd meg már, na! Erre kíváncsi vagyok. Olyan fekvőt kéne csinálni, hogy fekvőtámasz és megérinted mindig a másik válladat, tudod? Hát amikor nagyon följössz- nem mutasd meg, mert elsírom magamat. Megy? Fog menni? Mondom, hogy el fogom sírni magamat, nem mutasd meg. Ja, nem megy? Hát hol fogna menni te? Ilyen cicivel rendelkezni, mint én vagyok. Akkor csinálj simát, bassza az élet, csak valami legyen. Na, akkor mutasd meg már, na! Már Az előbb mutattam, figyelj, ott van az itt oldalon. a gyerek, ő tudja, Na. nagyon boxos. Na, mutasd Na meg, akkor tényleg mutasd meg neki, nehogy égőbe hagyjad azt a szegény gyereket. te mondtad azt, hogy megmutatod, akkor mutasd meg már. Jó, megmutatom, faszom, de tényleg az előbb már megmutattam. Na, Na Istenem. ez könnyű neked. Egy kézzel nyom a fekvőt. Aki meg tudja, tapsolj. Na, akkor te mutasd meg neki, ember. Na, legyél olyan nagy ember. Nyomjátok, osszátok a live-ot. Na, ez kéne, jó? Csináld meg! Én már megcsináltam. Testvérem. Na, most már mutasd meg. Azt Hát mondja, te tudod. csináld meg. Én ezt De nem ne a tudom gyerekkel meg. csináltasd! Letiltják a live-odat, a gyereket nem szabad mutogatni 10 óra után, nem tudtad? Tudom. A kínai figyeli az algoritmust, és hogyha gyereket lát 10 óra után, akkor lekapcsolják a live-odat abban a pillanatban. Vigyázz erre! Na, bekövetlek már tégedet, ma kövessél vissza. Várjátok, a követés az csak annak jár, aki megcsinálja a Hát, fekvőtámasztot. de megcsináltad, azért követtelek be. De ne, te csináljad! Én ne hol tudom meg te. Ha ilyen gyomorral, ami én vagyok, mert elcsön csüngal mindenhonnan. Akkor googoljál! Googolni tudsz, nem? Hova googoljak? Nem eleget googoltam már. Életem során loptam, csaltam, raboltam. Faszfejek. Én nem is értem ezeket. Esküszöm, baszki. Komolyan mondom, nem is értem. Tehát párbajozni akar, bazd meg, tehát nem is tétbe, tényleg nem is tétbe. És gondold el egy ilyen senkiázival, amikor párbajoznak itt a sok faszfej, koldus, kéregető gyökér, és tehát nem is esze ágába se volt megcsinálni. Esze ágába se volt. Hihetetlen. Hát nézzük ezt a... Nézzük az önkénteseket, mert úgy látom, hogy ez a foskerekes... Tiszteletem, mester! Pillanatótok egy villanyt, vagyok fekvőre önnek, mester. Oké. Itt vagyok. Na, szupi, jó van. Remélem neked nem kell megmutatnom, hogy miért kell csinálni, mert sírva fakadok tényleg. Na, szia! Figyelj, Tiszteletem. a lényeg az, hogy amikor megcsinálod, akkor csapja a másik vállad a keresztbe, tudod? Amit ön csinált az előbb? Igen. Megcsinálom. Egy Oké, pillanatot szuper. kérek, megtámasztom a telefont. Szuper vagy. Pillanat. Ragd le a földre! Az a legjobb. Az lesz. Én is azt mondtam, fogom, azt lerakom a földre. Az lesz. Megvan. Akkor olyan fekvőt, amit... Hát figyelj, én azért találtam ezt ki, mert itt nem lehet csalni, itt normális, tehát tudod, akkor rendes víz, az. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, nagyon jó. Ügyes vagy. Ha megy több, akkor mehet. Jó, van, szuper voltál, ügyes vagy, várjál, visszakövetlek. Mert tudod, aki megcsinálja, azokat visszakövetjük mindig. Seregünk tagjává váltál, viszont figyelj, 2 kérdésem van, az egyik, hogy van-e oltásod? Van. Ajjajjaj, mennyi van?
Egy. Nem, figyelj, azt az egyet még tudjuk semlegesíteni. Úgyhogy ezt még belefér. Viszont, remélem nem vagy fideszes. Semmilyen. Az nagyon jó, akkor jó, beveszünk. Figyelj, akkor azt tudom felajánlani, hogy holnaptól küldünk érted majd egy fekete autót, majd ne ijedjél meg, Pimbinek fogják vezetni. Egy fekete autót küldünk érted. Viszont, amit hozzá magaddal, 2 darab alsónadrágot, meg kurva kemény lesz a kiképzés, be fogsz adni húgyozni, csak mondom. Nagyon fontos. Hozzá takarót is, mert hideg lesz. Az Antarktiszon hideg van, tudod? Viszek egy ilyen lepedőt. Meg hozzá 10 rongyot temetésre, mert nem biztos, hogy visszajössz, tudod? Az nem biztos. Igen, ma uram. Mesterem. Na, figyelj, Ricardo, örülök, hogy itt voltál. Gyere máskor is. Ügyes voltál. Tiszteletem. Győzelemre fel. Szia. Mit tovább? Hello. Na, van még itt remény, úgy látom a fiatalok között. Nem mindenkinek az a követendő példa, hogy bebassza, bedrogozva, pénzen vett szerelemmel átitatva, csak a mocsok meg a szar, hanem igenis gyerekek, a tisztesség, a becsület, drogmentes, alkoholmentes élet. Köszönjük! És igen, itt a TikTokon kurva kevés ember van, aki nem a trest, és nem azt hirdeti, hogy minél lejjebb csússzál. Figyelj, az a baj, látom, beszeretné jönni, követettek, de nem tudsz bejönni, mert 400-an követnek csak. És nem fogsz tudni kamerát kapcsolni. Nagyon szívesen beengedlek, de fölösleges. Na, nézzük meg ezt a virtuális teret, de közben, és ez a... Kérlek szóljál, hogyha a kiskadétok már nyugovóra tértek, mert utána létszám ellenőrzést kell tartanom, és azt mindig személyesen tartom meg. Gyerünk, nyomjuk meg! Nyomjuk meg a lájkokat, 50 000-nél csinálok 10 húzockodást. 50 000-nél. Jó öreg vagy. Te meg jó paraszt. Nobel, vagy ki a fasz? 12 éves vagy? Mit keresel itt, csöves? Tiltás. Ez nem kispöcsű hülye gyerekeknek való. Magyar Péter, kicsoda. Honnan a faszomból tudja már, elnézést? Az összes kutya politikust ismernem kéne. Messzes gödörbe az összessel. Marszpulá. Micsodáról? Megyek háborúzni. Figyelj, fiam, először is itt rakjál rendet, Olivér. Saját fejedbe ott túl a legnagyobb háború, és ezt mindenkinek szól. Mert az emberi ostobaság az, aminek köszönhetjük, hogy idáig jutottunk. Gyerekek, 50 évvel ezelőtt szerintetek a nagyszüleinkkel ezt be tudták volna adni? Ezt a fost, amit manapság megetetnek velünk, de tényleg, gondolkozzatok el egy kicsit. Olyan szinten vagytok lebutítva, nem csak a televízió meg az internet által, hanem a mindennapi közéletben, az oktatás semmi másról nem szól, csak az emberek elhűítéséről. Boxoljunk egyet. Ki a faszom vagy te? Kivel akarsz te boxolni, te csöves bánat? Boxoljál anyáddal, azzal. Faszfej. Milyen box? Megnyom az atomgombot, az véged van, mint Thanos kesztyűje. Ennyi csak, egy csettintés. Mi ez a sok boxos? Mit akar boxolni? Szóval nem először hallom ezt a fasságot. Eleve, amelyik nem követ, az tiltás. Kurva egyszerű. Milyen háborút akartok? Nem is értem. Valamelyik nap is hirtelen háború volt. Izraelt megtámadták. Gondolkozzatok már egy kicsit, mivel támadták meg? Köszönöm szépen. Drónokkal? Vagy mivel? Csúzlival? Mert körülbelül az Iránnak annyira van csúzlia. Gyerekek, ne vicceljetek, a világ legnagyobb hatalma Izrael majd nem áll érdekébe szerinted egy konfliktus fenntartani állandóan? Dehogy nem, hát azért tömik lóvéva. Gondolkozzatok. A legfejlettebb
védelmi rendszerük van, légelhárító rendszerük. Esélye nem, hogy nem, hogy drónokkal, tehát semmivel nem lehetne megtámadni. Azt a sok faszfejt. El vagyunk, azt mondja, azt mondja, figyelj már, hol lehet csatlakozni? Bazd, de kár, hogy elment, pedig ki akartam tűzni ezt az élettelen faszt. Gyerekek, ha már idejössz és beugatsz, ahelyett, hogy nyomnád a lájkot, vagy a megosztást, nézd meg, 45 000, 54 csinálok 10 húzockodást. Nyomjátok meg. Csövesek. De tényleg, mindegy csöves bánat, amelyik nem követ be, csak ugat itt a chatfalon. Minek? Polgárháborúra számítasz? Hát, lesz itt éhezők viadal nem sokára, gyerekek. Kibaszottul. Mondom, ha nem követsz, ne szólj hozzá. Kurva egyszerű. Gyorsan. Köszönöm a rózsát. Élettelen vagyok. Élettelen. Élettelen. Ezt most miért mondtad? Kami katona. Figyelj. Azért, mert beköveti, az nem azt jelenti, hogy sértegethetsz. Faszfej. Itt egyedül én sértegetlek téged. Te meg fogod arra, azt tovább mész, ha nem tetszik. Te mondtad rám az előbb. Nem rád mondtam, apám, de ha magadra vetted, akkor így jártál. Én most nemrég beszéltem veled. Tudom. Szép jó estét. Karabeli olasz. Micsoda? Jó estét, viszont kövess be! Kövess be! Látom, hogy 4000 követőd. Nagyon szuper. De ha a chatfalomra hozzászólsz, akkor kövess be. Oké? Hogy vagyok? Szuper úr, minden szuper. Nagyon jó. 50k, jó, már is csinálom. Kami katona. Ja, kamu katona. Na nézzük. Itt van a húzockodó. Na, közben valami önkéntes bejöhet nyugodtan. Száznál 20-at csinálok, oké? 100-nál, 100 000-nél. 100 000-nél 20 húzockodás. Rendben? Úgyhogy nyomjátok meg! Azt mondja, takony. Na, kifolyt a szádból a takony? Gyökér. Tiltása a jutalmad. Az összes élettelen senkinek, amelyik csak ideugat, ahelyett, hogy bekövetett volna. Na! Beastman, de nagy a pofád neked is! Senki ázni, gyere be, azt mutasd meg! Magassága? Minek a magassága? Húzockodónak? Raktár takarítást válasz. Szuper! Szuper a megosztás, ügyes vagy. Military. Mennyivel nyomsz fekve? Hát ez attól függ. Gyerekek, ha nem követsz be, akkor hiába szólsz hozzá, mert tiltunk. Ilyen egyszerű. Milyen magas vagy, admirális? Pont elég magas, fiam. Kadét vagyok, milyen katonai ruháid vannak? Nekem? Hát, van itt egy pár mögöttem is, ha láthatod. Micsoda? A büntetése? Aki csúnyán beszél. Itt egy ember beszél csúnyán, az én vagyok. Admirális úr, küzdős pótolt valamit. Na! Az összes küzdősportban jeleskedem, az összesben. De tudod, én úgy töltöttem le, mint a Matrixba, tudod?
csettintés, és már tudok kungfuzni is. De nem számít. Gyerekek, a háborúban nem számít, ott az elme dönti el. Nehogy azt higgyétek már, hogy egy kézitusa van egy háborúban manapság. Ugyan már. Már face to face nem is találkoznának a katonák egymással. Tudod, hogy történne egy összecsapás? Gombnyomással. Nyomnák a gombot, apám. Semmire nem mész a küzdősportoddal. Tudod, mire mész azzal? Elmondom neked, hogy lesz te a világ legjobb boxolója, vagy akármi, az a ringbe számít, sehol máshol. Gyerekek, már nem olyan az utca, mint régen. Még az én időmben az volt, hogyha valaki face to face beállt valakivel, akkor bunyóztak. Manapság már nincs ilyen. Hátulról ütik le, baszki, vagy leszúrja, vagy egy szöges létszer bassza fejbe. Már nincs ilyen, hogy fölállnak és leboxolják, ugyan már. Ez a világ megszűnt, amikor sérelmekért párbajoztak régen. Gondoljatok bele, 100 évvel ezelőtt, amikor megsértettek valakit, odament, szájon vágta a kesztyűjével, és azt mondta, hogy holnap reggel várja őt 2 segéddel. És kimentek, és vagy tőrrel, vagy pedig pisztollyal lejátszották. Vagy első vérig, vagy halálig. De régen, amikor becsületvég számított, manapság már nincs ilyen. Manapság kiáll ide valaki a TikTokon, és mindenkit agyba főbe szív. Mindenkinek a nőjét megbassza, mindenkinek a izétet undorító, folyik a száján a szar mindegyiknek. Meg lehet nézni ezeket a nagy tresselő királyokat. És tudjátok, a nevüket nem mondom ki egyiknek se, mert köpedelem az összes. De amikor másoknak a szeretteit bántja, mit tudom én, hogy a gyerekével mit csinálna, meg az anyjával, meg a feleségével, egy undorvány az egész. Gondolj bele, régen azt hitt, hogy egy ilyen lehetséges lett volna. Ugyan már, dehogy is. Elég tételt vettek volna. Most meg mi van? Hogyha esetleg valamelyiknek el akarod kapni a száját, akkor mi lesz? Szalad a rendőrséghez, baszná meg. Köszönjük szépen. Tudod, régen a becsület az becsület volt, de akkor nem mertek ilyeneket csinálni. Hát körülbelül igen. Körülbelül Tájföldig rohanna, vagy ameddig akar, vagy a fasz tudja. Vagy Ausztráliáig, vagy a déli sarkig. Visszatértél a kiképzésből. Csirike! Kiképzésből? Te fogsz elmenni kiképezni. Van 3 másodpercet, hogy bekövessél. 5. Tudod mit? 5, 4, 3, 2, 1. Sikerült? Nem sikerült. Messzesgödő. Gyerekek, nem szórakozunk. Hozzászólsz, bekövetsz. Köszönjük a diszkószemüveget. És még a rendőrség se csinál semmit. Mikor? Még a rendőrség se csinál semmit. Most? Köszönjük. Vagy mikor nem csinál semmit? Régen, amikor elégtétet vettek? De hogy csinált? Nem csináltak semmit. Kimentek apám egy tőrrel, vagy egy karddal, és szépen első vérig lejátszották, és tudod mit? Még akkor is megvolt az esély, hogy bocsánatot kérjenek, mert itt a legtöbb szarházi akkor kérne csak bocsánatot, amikor nyakát a kezedbe tartod, akkor bocsánatot kérne, ne féljen. De addig csak a szájkarata megy itt a pofázás a TikTokon. Gyerekek, én voltam kint a Hősök terén több órán keresztül, ott voltam a Vörösmarty téren, 5 órán keresztül, bent voltam a városban, nekem ne itt üzengessen semmelyik. Senki házi. A Wall Street-cik meg a fasz tudja milyen nagypályák, akik azzal vagiznak, hogy kinek törték el az állkapcsát, melyik hülye kurvájának. Nem ott kell nagypályázni, bassza meg. Jöjjön be ide bármelyik, azt mutassa meg, hogy hány kibaszott fekvőtámasztottság. Amikor azt mondja, hogy boxolni, és hogyha tudsz boxolni, akkor mi van? Mire mennél te a box tudásoddal, hogyha valaki mondjuk K1-es? Mire mennél vele? Vagy mire mennél K1-esként, hogyha teszem azt, valami ketrecharcossal kerülsz össze? Vagy mire mennél ketrecharcossal, hogyha egy 14 éves kisfiúval kerülsz össze, akinek ott a bicska a kezébe, azt megszurkál? Vagy mire mész 14 éves kisfiú, hogyha találkozol egy 20 éves nagyobb fiúcskával, akinél van egy szamurájkard, és levágja a kezeddel a bicskával együtt? Vagy mire mész te 20 éves szamurájkardos kisfiú, hogyha kiszáll a 50 éves tata a kocsiból egy pisztollyal, aztán fejbe lő a gecibe? Mire mész vele? De gondolkozzatok már egy kicsit, ez a boxolunk, ez annyira csöves, hogy nem igaz. Ez max a cigánysoron lehet, hogy ott nagy pálya, mert átmegyek az egyik putrival a másikba. De az élet nem ilyen, gondolkozzatok, nem kell ekkora nagy pályának lenni semmelyiknek. Ki milyen küzdősportba töltött el 2 hetet. Ugyan már. Ne viccelj.
Tessiből 2-es voltam. Az jó. Gyerek! Követés, hozzászólás. Követés, hozzászólás. Marha egyszerű. Egy a nemzet, egy az zászló. Ez így van. Gyerekek, vészhelyzetben egyetlen egy megoldás van. Az egyszemélyes diktatúra. Semmi más. Csak én nyomok ki jelzőt. Ha nem tudom, ha nyomjátok. MMA-zok már vagy 5 éve, de akkor is, ha valakinek kés van, jobb tud. Ezt mondom én is, hát semmire nem ér. Nekem nagyon sok sportoló barátom van, aki nagyon csúnyán pórul járt, és nem azért, mert nagypályáztak vele. Baszki, amikor odalökik mögé a 13 éves gyereket, és megszúrja késsel, nem tud kivédeni. Védhetetlen. Védhetetlen. Gyerekek, itt a szájkarate, ez nagyon megy mindenkinek, de ez nem így működik, az élet nem ilyen. Arról nem is beszél, hogy mindenhol kamera van, mindenhol. Már nem úgy működik, hogy te tényleg, hagyjuk már. 12 éves gyerekeknek a szintje, ez komolyan. Melyik szakosztályon szolgált? A szakosztályon. Szolgáltam. Most is, én nem szolgálok. Az Antarktiszi Szövetségi Köztársaságnak vagyok a főparancsnok. És sereget szervezünk. Nem kell itt a sok fotelhuszár, tényleg. Gyertek be, 20 fekvő. Rózsákat nem köszönöd meg. Köszönöm, gyerekek, nem látom, rá van húzva a chatfal. Minden ajándékot köszönök, de nem azért csinálom. Ha bedobod, köszi. De hát most mit csinálják, térdeljek le érte? Vagy mondjam, mint köszönjét az egyház nevébe? Vagy mit vársz tőlem? 2 forint egy kibaszott rózsa, mit szeretnél? De tényleg? Küldjek, de utána személyre szóló meghívót, vagy mit csináljak el? Szuper! Köszönöm! Na. Erik, nézzük. Na, neked legalább van követő számod, be tudsz jönni. Na, Eriket nézzük. Kérlek, kamerát kapcsolja, hogy ne húzzuk ezzel az időt. Hello, hallasz? Hallani hallak. Szuper. Én is örülök. Elbőd admirális vagyok, az összevont Antarktiszi Szövetségi Köztársaság főparancsnoka. Hello, uram. Oké. Na, szóval Erik, ezt a 20 fekvőt biztos láttad, hogy kéne. Ez nem olyan bonyolult, csak annyi, hogy azért paskoljuk a vállunkat, tudod, hogy nem kell nézni, hogy most milyen szabályos, mert ilyen, mert ezt csak szabályosan tudod megcsinálni. Szabálytalanul nem tudod megcsinálni, mert ha nem nyújtod ki teljesen a kezed, akkor nem tudod megérinteni, ha meg nem mész le teljesen, akkor nincs elég lendület hozzá. Ilyen egyszerű. Értettem, uram. Figyelj, hogyha egy 20-at megcsinálsz, az alap, hogyha többet, akkor természetesen előléptetünk. De egy sportos srác, hát látom, simán fog menni. Megpróbálok mindent tőlem tehetni. Jaj, megpróbálsz, te viccelj már. Jó. Mi sportolsz különben? Hát, össze-vissza. Mindent, az összeset, igaz? Én is azt szoktam mondani, az összeset. Na mert? 1. 2. Nem érinted a vállat. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 26, 27, 28, 29, 30. Erik, nagyon jól csinálod, csak nem ez volt a feladat, tudod? De jó, amúgy csinálj, de nem ez volt a feladat. Figyelj! Figyelj! Ez a sima fekvő, az a baj vele, tudod, hogy ez messziről kurva jó de én ezt mondtam, figyelj! Sziasztok mindenkinek! És megérinted a válladat keresztbe, érted? Ja, ne haragudj, most jöttem be. Semmi gond. Jó. Ez kéne. Már tudom, hogy csináltam, hogy ezt beszámoljuk felesbe, de igazából azért van ez, tudod, azért van így keresztbe, mert ezzel nem lehet csalni, tudod? Na figyelj, így... Már most nem azért, mert te csalnál, csak tudod, hogy szokjuk meg, hogy... Oké. Azaz, szuper. Megy ezt, tudom, hogy menni fog, hát sportos rász. 3, oké. 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10, 11, 12, 13, 14, 15, azért nehezebb ez így, 16, igaz? Ja. 17. Tudom. 18. 19. Én mondtam, hogy ez így nehezebb, igen. Ezt mondtam neked. Oké, megvolt, meg hát az előbb is már beszámoltuk. Figyelj, az őrvezetőit megkapod, vissza is követlek, mert ügyes voltál, tényleg. Őrvezető? Várj. Visszakövetlek. Nem tudod, az alap az az alap, de azért mondtam, hogy legyél őrvezető. Vagy lehetsz tizedes is nekem minden. Az jobban tetszik. Amúgy mivel fog... Ja, látom, oké. Mi a rangod különben? Szakaszvezető. Szakaszvezető. Figyelj, akkor ne legyünk összekeveredve, legyél szakaszvezető, rendben? És akkor nincs összekeveredés, oké? Köszönöm. Figyelj, ha a magyar hadseregben megadták, akkor nálunk is menni fog. Bár hozzáteszem, hogy tényleg te hogy látod bentről az állományt, és tudom, hogy ja, lehet, hogy nem akarsz rá válaszolni, akkor ne válaszolj, de tökös srácok vannak? Vagy azért nagyjából még hogy mondjam, nehéz kérdés, tudod. Egy kis szuszt. Ja. Figyelj, addig beszélek, vegyél levegőt, addig elmondom. Figyelj, az én időmben, amikor még ugye sorkatonosság volt, és akkor mindenkit besoroztak még, ugye akkor az volt, hogy volt még A, B, meg C, tudod, a D-ket már azt leszerelték, stb. Elmondom neked, hogy még a mi korosztályunk az még az ások voltak nagy többségben. Viszont amikor jöttek a kopaszok, apám annyi B-s volt meg C-s, hogy csak így kapkodtuk a fejünket, ezt nem csinált, azt nem csinált, tehát hogy így ment lefelé a színvonal. És én azt gondolom, hogy most ugye a Cooper-teszt is egyre gyengébb, tehát ugye a megfelelés, tehát a katonaságra nem emelik a színvonalat, hanem csökkentik. És azért kérdeztem ezt, hogy te belülről hogy látod, hogy azért vannak nevetséges figurák, hogy ez hogy került ide? Hát figyelj, egyébként akikkel én vagyok jelenleg, azok kemények, tehát akikkel én vagyok jelenleg, azok tényleg kemények, viszont az elején nagyon sokan kihullottak, úgyhogy most jelenleg úgy vagyunk, hogy ezek, akik így megmaradtak, így az állományban, ők tudnak teljesíteni, tehát kemény srácok, meg minden, tehát mindig minden az elején dől el, igazából. Kösz szépen, Márk. Úgyhogy bárki jelentkezhet, meg bárkit úgymond felvesznek, viszont az idővel úgy is fog változni, hogyha nem megfelelő, úgymond. Mennyi most a fekvőtámasz teszt, meg a húzózkodás? Azt hiszem, vagy húzózkodáson, vagy fekvőtámasz, ugye? Nem tudod, mi? Azt hiszem, hogy 2 perc alatt kell megcsinálni, nem is tudom mennyit. Hát igen, azt hiszem 1 perc vagy 2 perc a szintidő, és az alatt amennyit tudsz ugye belenyomni. Hát meg ez életkortól nem függ. húzózkodás, hanem... Meg életkortól függ. Nem. Ez már nem? mindenkinek... Egységes? Mert régen úgy volt, hogy az öregeknek kevesebbet kellett csinálni, csak azért mondom. Tehát a 20 éveseknek többet kellett csinálni, mint a... De régen így volt, csak azért mondom. Tehát egy pár éve még így volt. Egy 10-15 éve még így volt, de hát ezt visszaigazolja az, aki volt akkoriban katona. Tehát ez így volt még annak idején. Na mindegy. A lényeg az, hogy beléptél, és ügyes vagy, úgyhogy hogyha minden elfoglaltságodat kielégítetted a magyar hadseregnél, akkor természetesen gyere hozzánk, és visszafoglaljuk a elveszett területeket is, tudod? Persze. De igazából a célunk az a Antarktiszi Szövetségi Köztársaságnak a megerősítése, és tudod, a lapos földnek a kiterjesztése, és a gömbretardoknak a legyőzése, az emberi ostobaság likvidálása. Mert én vallom azt, hogy a fejben kéne először rendet rakni, mert ott nagyon nagy a káosz. Tehát borzalmas. Hát igen, ebben van valami igazság, igen. Egyébként néztelek régen téged, és most találtalak meg újra. Régen is be akartam meg volna jönni, de mondom, nem jövök, még kicsit még edzek hozzá, tudod, hogy ne égjek be. Nem, jó volt, ez nem volt ezzel. Ezt az új fajtát, ezt most találtam ki. Mert tudod, régen az volt, hogy bejött mindenki, és akkor tudod, ilyeneket csináltak, hát most, szóval ne. Tehát inkább csináljunk kevesebbet, de akkor tényleg normálisat. És ez tényleg, hát mondhatod te is, hogy azért ez más szint, azért, hogy megérinted, nem tűnik annyira nehéznek, de pont azt, hogy a szabályosságra rámegy jobban. Mint az, amikor csak tudod, de most, na, mindegy. Értem, persze, hát tudom, láttam én ezeket, meg ismerem is.
Na jó van, akkor én átadnám másnak a helyem. Győzelemre fel! Csak így tovább. Köszönöm, Rakja a jelünket! Rakja a jelünket! Tudod? Neved mellé. És akkor tudjuk már kapásban, Ja, jó. hogy csapattag vagy. De visszakövettenek. Persze. Oké, Köszönöm már. szépen a Szia! lehetőséget. Én is köszönöm. Sziasztok, Szia! jó estét, sziasztok. Ciao, ciao. Ki tudsz lépni? Persze, Oké, szia. oké. Erőtég is. Az másik sereg. Nálunk a köszönés az győzelemre fel. Azaz. Na nézzük, gyerekek, még egyszer. Aki hozzászól a chatfalon, az be kell, hogy kövessen. Különben tiltás. Jó estét, parancsnok, jelentem. 234 kg fekve teljesítve. Na, szuper, örülök. Az szép. Rendőrségnél idő nélkül kell 10 fekvőt ne bazd meg, 10 fekvőt! 20 felül és 5 már, Jézus, Atya, Úristen, na ez aztán a szint, baszki. Na ezért van az, hogy a rendőröknél már olyan állomány van, hogy sírva röhögök, amikor 405 000 forint a közkatonaként. Hát az egy nagy karrier. Nem katona. Mi a katona? Mi nem katona. Hoppá. Te hol vagy? Az Antarktiszon, fiam! Oké. Győzelemre fel. Földgömb. Dehogy gömb a föld. Lapos. Nem rosszból, de max Airsoft pályán katona a srác. Hát, nem tudom, az előbb mutatta a cuccát, úgyhogy nem hiszem. 15 perc alatt 2 kilométert futni. Jaj, ne is mondd, egy vicc. Egy vicc. Jaj, tényleg, ha valaki egy challenge-et vállal, hogy 1 perc alatt hány fekvőt tud lenyomni, és ha 1 perc alatt többet nyom le, mint én, a soron kívül őrmesteri hangot kap. Na nézzük, valakit szeretne bejönni, megnézzük hány kör. Az a baj, fiam, hogy 600 követővel nem tudsz kamerát kapcsolni. Tudod, az a probléma. Nagyon szívesen beengednélek, de 600 követővel nem fogsz tudni kamerát kapcsolni. Közben kérdezem a kedves, lehet, hogy pont választ is kaptam rá. Na, oké. Wow. Wow, ez micsoda? Nem tudom értelmezni ezt a képet. Hűha. Ezt hogy kell nézni? Ezt nem értem. Erről kérünk egy másodratot, egy nagyobbat. Erről a térképről egy nagyobbat kérünk. Ó, Diloy! Ó, de jó. Ezt milyen nyelven mondtad, fiam? Itt ezen a nyelven nem beszélnek. Ráadásul még követni se tudtál. Mi a véleménye a Panajot Dávid? Az kicsoda? Panajot Dávid. Fogalma nincsen ki az. Homályosítsatok föl róla. Tényleg nem tudom. Ki az a Panajot Dávid? Nem tudom. Ne írd le többször, nem tudom ki az. Írd oda, hogy ki az. Fogalma nincsen. 1 perc alatt hány fekvőt nyomok? Az összeset. Ernő. Követés. Ernő. Követés. Gyere be, azt megnézzük. Te mennyit csinálsz, meg én mennyit csinálok. Te kövess be, fontos. 5, 4, 3, 2, 1. Kis Ernő. Jó a neved pedig. Oké, szuper. Na, szól Ernő. Ja, így már más. Jaj, egyem a szíved. Na, szól Ernő. Kis Ernő. Igazi katona vagyok. Persze! Nem katona vagyok, fiam. Diktátor vagyok. A csúcs. A csúcsragadozó. Az alfa, tudod? Az admirális. Isten után az első. Minden tiszteletem. Köszönöm, Ernő. Panajot Dávid póló nélküli férfi. Ja! Azt a faszt! Ne! Ne! Azt a félmeztelen buzerátort, amelyik ott a nőjével szokott enyelegni közbe, live közbe. Valami, arról beszélsz?
Ó, ne! Ezt mindenhonnan tiltottam, még nézni se bírom. Baszki! Hány inge? Kamu a csávó nem kicsi. Hát, te meg kicsi vagy, és még kisebb. Tudod, hozzászólás, követés. Katona vagyok. Nem, baszki, pék vagyok. De te se követtél be. Gyerekek, hozzászólsz a chatfalon, kövess be. Kurva fontos. Micsoda. Ó. Oké, na fussunk egy kört itt a virtuális térbe. Valami csöves bánatot találjunk be. Bolero úr. Nézzük ezt a Bolerót. Várj, ez is cigis. Nem kell cigisek. Mi ez? Saxi Fox, az se kell. Hogy lehet ezt véletlenszerűleg bepörgetni? Hát én besírok ezen, esküszöm. Mondjatok egy nevet, kit hívjunk be? Beírom a keresőbe. OV Bogyó, ez mi a fasz? Na várjatok, van egy önkéntesünk, nézzük meg. Hops, várjál. Szulejmán. Na gyere, Szulejmán. Jó estét, szia! Üdvözlet! Elbőd admirális vagyok, az Összevont Antarktiszi Szövetség Köztársaság főparancsnoka. Oké, kapcsolsz kamerát? Persze, hogyne. Oké, küldtem egy beívót. Figyelj már, most ne haragudj. Én nem tudom. Várj, először kapcsold be a kamerádat, csináljuk meg a 20 fekvőt, utána beszélgettünk, jó? Én csinálok 20 fekvőt? Hát te vagy az önkéntes, nem én. De akarsz bejönni az én live-omba, nem én a tiédbe, igaz? Így van, én csak el akartam mondani a véleményemet, ne haragudj. Oké. Kutyát nem érdekli. A véleményed. Már bocs. Írd le. Írd meg, majd elolvasom. Ha lesz rá idő. Ez egyelőre egy kiképzés. Ha bejössz, ki van írva? Ha bejössz 20 fekvő, tudod? Mint a harcosok klubjában. Ha először vagy itt, akkor bunyoznod kell. Ha először jössz be, akkor 20 fekvőt le kell tolnod. Az a belépő. Ez nem beszélgetős live, ez nem Mónika show, meg nem egymás körbe szopkodó live, hanem kiképzés. Kibaszott elit alakulatot szervezek, akik az életük árán is hajlandóak az admirális mellett kiállni. Elpult nemzet, ez így van. Viszont el ne hidd magad. Na, csöves bánat! Faszkalap, 12 éves hülye gyerek. Feküdj le inkább, fiam! Ezt a live-ot már úgyse látott többet. Menjél csicsikázni, holnap iskola! Na nézzük! Hívd be a live-ba. Kit? Sorkatona lenne, tudnám. Micsodát? Törököket kiűztük. Az így van. Űztük a faszt. A törökök azok a barátaink voltak, a testvéreink. Ez egy nagy kamu, el ne hidd. Jól el vagy a magad világában. Miért a tiédében legyek? Mi van nálad? Szamurájkard? Mi a fasz? Követés, pofázás, tudod? Nem fordítva. Tengertíz, admirális, gyerekek, admirális. Irányzó voltam, az se rossz. És követő voltál? Nem voltál. Fiam, követés, hozzászólás, követés, hozzászólás. Mi van a lájkokkal, gyerekek? Mondtam, 100 000-nél csinálok 20 ockodást. Vezetett már helikoptert? Persze, a GTA-ban. Dinóka. Behívod. Kit? Dinókát? Kit hívjak be? Mi a fasz? Gyerekek, beszarok. Na, tekerjük meg ezt a foskereket. Nézzük meg a virtuális térbe, milyen kemények vannak. Hoppácska. Ez nem a te pályád. Engedjük el. Kár kilódni vele.
Wow, wow, wow. Na, nők nem valók az erős... Ó, ez is egy valami kép. Jó estét! Gyerekek, ez nem beszélgetős, kép nélküli, párbajozgatós, buziskodós live. Na, végre valami fickó. Szia, uram! Elbőd admirális vagyok, az Összevont Antarktiszi Szövetség Köztársaság főparancsnok. Azt tudom, szoktalak látni, testvér. Na, szuper, viszont várjál, követsz engem? Nem követsz. Ez azt jelenti, hogy még nem teljesítetted a tervet, tehát a 20 fekvőt. Mi az? Egy fiatal srác vagy, mi van vele? Ezt én nem bírom, ilyen karokkal nem. És googolni tudsz? Azt igen, menjen tét, vagy come on, mehet a 20 tét. googolás? Mit Benne akarsz? vagyok. Mit Benne akarsz ezzel? Ne szívas már! Komolyan fájtolni akarsz? Figyelj, bent van a 250-en, ne hülyéskedj, csak a lájkot megnyomják, már buktad. Csináld meg előre, az kész, ne húzzuk az időt. Ha megnyeritek valamit. Csináld meg előre! Csináld meg most! Nem, azt azért nem. Figyelj, te akkor sem fogod megcsinálni, ha vesztesz. De mindig megcsinálom. Akkor csináld meg előre! Utána megcsinálom, meccs után. Nem, most csináld meg addig. De miért? Annak Hát mert én is megcsinálom, na. Meg kéne verni, 20 googolás, begoogoltatjuk a katonát, gyerekek. Engem nem fogsz begoogoltatni, mert én nem googolok. Googolni csak a nők szoktak, tudod? Mert egy igazi férfi azt tud csinálni fekvőtámaszt is, Az X-Force csapat nem bírtok velünk. Jaj, nem áll, baszki. Figyelj, itt nem ez a lényeg. Figyelj, megcsinálod most, vagy nem? Megcsinálom. Akkor csináld most. Én is csinálom. Miért nem, ha most csinálom, meg ha még vége sincs a meccsnek. Nem érted a lényeget, mi? Nem. Na, akkor megmutatom, mi a lényeg. Sok koldulós faszkalap, nem ez a lényeg, értsétek már meg. Kisebbségi lóháton fogom kiúzni az országba ezt a kisebbségi. Mi a fasz? Lóháton fog... Micsoda? A hanggal ne jöjjön be. Fölösleges. Nem beszélgetni akarok. Na nézzük, tekerjük be ezt a fost még egyszer. Bolero úr. Kék apáca. Ki ez a kék apáca? Nézzük meg ezt a kék apácát. Szerintem ez valami pasi. De ez is párbajozni akar, akkor besírok, esküszöm. Én nem tudom, ez a sok... Mindenki egy kibaszott koldus lett ezen a kurva TikTokon. Mit akarnak ezzel a kibebaszott pár? Nem is értem. Gyerünk, nyomjuk meg a lájkot, srácok! Alig vagyunk bent 300-an. Szomorú látvány ez. Hát az az. 20 fekvő, 20 googolás. Követés, kopasz. Követi. Elbőd admirális vagyok, az Összevont Antarktiszi Szövetségi Köztársaság főparancsnoka. Jó napot. Jó estét, admirális úr, a helyes megszólítás. Oké. Figyelj, tudom, hogy nem önkéntes vagy, viszont, bazd meg, még tiltva is vagy. Nem vagyok. Mi a fasz? Nem vagyok tiltva. Hát itt pedig valami olyasmit írnak. Várjál? Elutasítom. Ha nem te vagy tiltva, valaki be akart jönni. Na, figyelj! A lényeg az, hogy nálunk az önkéntesek 20 fekvőtámasztal tudnak belépni a seregbe. De mivel, hogy te, ugye itt csak összeköttettük magunkat véletlenül, mert ezt nem én találtam ki, hanem összesorsolt minket ez a TikTok. Hogy lenne kedved egy 20 fekvőtámasztal belépni a seregünkbe. Hát majd legközelebb. Oké, rendben. Azért egy követést dobok, azt akkor majd holnap. Oké, legyen így. Holnap. Ja. Holnap 7-kor itt leszünk, jó? Jó. Hétfő, holnap 7-kor. Beszarok, veszek, holnap. Hol leszünk mi már holnap? Küzdeni fogunk az Antarktisz túloldalán. Holnap. És ha nem lesz holnap? Most vagy soha. 20 fekvő. Kevés a faszt. Gyalázatos. Hát egyre több. Semmi akaraterő. Hát gyerekek, én elhiszem, hogy 11 óra van, de 20 kibaszott fekvőtámasz, tényleg. Nap fel fog robbanni. Legyen így.
Admirális bátyja. Dehogy is, ne, ezt engedd el, ezt a bátyázást, ez nagyon csíra. Viszont a követés, ne felejtsd el. Kenyér. 5, 4, 3, 2, 1. Kenyér, bekövettél? Ha nem, akkor tiltás. Oké, szuper. Micsoda? Szóval, holnap fel fog robbanni a nap. Ó, oké. Láttak a csillagok. Pista, Puka, mi a fasz? 5 követővel, mit akar ez? Nézzük meg, ha már be akar jönni. Üdvözlet! Elbőd admirális vagyok. Üdvözlet! Az összevont Antarktiszi Szövetségi Köztársaság. Figyelj, Pistukám, te akartál bejönni hozzám a Steam, ugye? Mikor? Vagy véletlenül összekeverte a nagy TikTok Nem, én direkt ide. Akkor jó, akkor 20 fekvőtámasz. Már is. Köszönöm. Tényleg csináljak? Fekvőtámaszokat? Aha. Le is hát vagyom a megkapod a fölsőt? hangot, akkor vissza is követlek egyből. Figyelj, olyan fekvőt kéne csinálni, hogy amikor följössz, akkor az egyik válladat megérinted. Tudod? Megmutassa? Hát én... Nem mondta, hogy föl vagy hogy mentve testiből. Mit? Hát pedig fő voltam mentve, de megcsinálom a kedvetekért. Oké. Figyelj, én is megcsinálom veled, oké? Gyerekek, nyomjátok de én meg tényleg azt a bírom. lájkot. Mit? De a kedvedért megcsinálom. Hány fekvőtámasz akkor? De csak egyszer nyomok annyit, az kész. Figyelj, csak 20 kell, de várjál, mutatom, hogy, jó? Figyelj. Figyelj, tehát lemész, és megérinted az egyik válladat. Másikat. Jó. Oké? Na várjál, csak leveszem, mert inkbe vagyok. De amúgy én is tudok én amúgy nagy vagyok, ilyen, én anorexiás vagyok, 20 kiló vagyok. Igen? Nem baj. Így? Na, mehet. 2. Csapkod a válladat. Így vagy én, látod? Nekem ez megy. Hát tudom, akkor csinálj. De ez a szabályos, tudom? Pedig föl vagyok mentve tesiből is, matekból is, angolból is. Látom. Mennyinél tartunk? Én 83. Oké. Szerintem megvolt. De akkor csinálhatod még. Azért csináljuk így, mert itt szabályos, tudod? Igen, szabályosan. igen. Mert tudod, hogyha megpaskolod a válladat, akkor az más. Na, várjál, visszakövetlek. Várjál csak. Köszönöm szépen. De várjál, baszki, mi ismerősök voltunk, ezt hogy csináltad? Hát úgy, hogy mi már tavaly óta körülbelül. Jó, hogy már voltál benne nálam. Ó, értem. Én azt emlékszel, amikor elmentél egy nagy utazásra. Egy nagy utazásra indultál. Igen? Na, akkor ismertelek meg. Értem. Jó van, oké. Na, ügyes voltál. Mit csinálsz ilyenkor? Ilyenkor este fel? Hát egyébként én most indulok edzeni. Ja, igen? Igen. De hova? Ilyen éjszakai edzőterem? Hát, igen, de én itt külföldön, szóval, hogy én kint élek külföldön. De hol? Nagyon messze. Dubai? Ausztria. Ja, hát jó, nem te hívtál egyszer kajálni Bécsbe? De, Bécsbe. Ja, tudom, baszki. Majd egyszer majd bevasaljuk rajta, de az nem én voltam, hanem az MBS volt, oda az öcsém volt. Csak ja, mondta, hogy volt egy srác, aki hívta őt izébe. Tudod, van egy ikertestvérem, tudod? Ja, tudom, hogyne. Oké. Jó, majd bevasaljuk egyszer, jó? Ez jó, ez amúgy jól esett ez a 20 fekvőtámasz, még egy 10 ez tök jó, nincs ezzel baj, hát figyelj, nem az a lényeg, hogy lemész az edzőterembe és ott rohadsz 2 órán keresztül és kilódsz, hanem az, hogy egész nap a spártaiak is úgy edzettek, hogy egész nap, baszki, egész nap. Én amúgy spártai vagyok, figyelj, mutatok valamit. Figyelj, az öcsém azt írja, hogy 1000 fekvő is 2 óra alatt. Hát az lehetetlen. Várjál. Hát, az elég sok.
Én a izére gyúrok a lepkére, tudod, ez a hogy mondják, ez a, vagy milyen, nem tudom, te mester vagy. Pillangónak hívják. Szóval én így nézek ki alapjáraton, fel vagyok mentve egyébként tesiből, csak nem jó a fényviszony. Szóval... Szuper. Tiszta testépítő vagy, hallod? Figyelj, hogyha hátra akarsz edzeni és nincs semmit, akkor adja, hogy ne így nyomd a fekvőt, hanem így fordítva. Tehát ha így nyomod, akkor ez nagyon hozzá a hátad. Aha, az hozzá a hátad. De a húzockodást tudod. Figyelj, nem tudok. Hát figyelj, itt a húzockodó, arra várok, hogy legyen 100 000 K, és akkor húzockodok. Látod, ott van? Amúgy én is egy konyhán vagyok. Elmondok neked valamit, figyelj. Ismerős a tere? Ha nem. Ismerős a tere? Ismerős. Hol van ilyen ajtó? Mondd meg nekem, hol van ilyen ajtó? Börtönbe. Nem tudom egyébként, nem tudom, amúgy nem tudom hol vagy. Hát konyhán, nem konyhán vagy? Hát te nem konyhán vagy? Nem, én felszolgáló vagyok. Na jó, de hát akkor nem jössz be a konyhára, hogy kividd a tárcát. Ja, de. Na szóval hát. annyi, hogy azt akartam mondani, várjál, hol tartottam, hogy baszki elfelejtettem, volna mindegy. Hát a Covingtont akartad bevenni, nem? Nem azt mondtad? Micsodát? Ja, Covington. Igen, utána nézel, beírod internetre a nevemet, én ugye sportoltam, kenuztam nagyon sokáig, vízisport, az miatt van ilyen felső testem egyébként, nem a kondi miatt, és ha beírod internetre, a fizikai felmérőben az én korosztályomban 30 másodperc alatt 38-at húzockodok. Az ország 8. legjobb húzockodója vagyok, az én korosztályomban. Az jó, az jó. Ja, hát figyelj, eleve, fönn is van netem, ki van írva, szóval. Eleve, hogy 38-at meg tudsz csinálni, az kurva jó. Az nagyon 30 másodperc alatt, és egyébként 43 volt, csak nem volt be, 5 darab szabályos nem volt be, 5 nem volt szabályos. Igen, azt akartam mondani, hogy az már nagyon rángatózós, de az izés ilyen, ez a pattintós? Lendületből, igen, nem így igen. És úgy húztam föl, hogy lendületből. Azért mondom, hogy normálban nem lehet annyit megcsinálni fél perc alatt. Tehát normálban lehetetlen, 30-nál többet nem tudsz. Abból nem. Azért mondom, tudom, ez a rángatózós, tudod, ez a ízés, ez a, tudom. Azt írja nekem az egyik srác, de ne haragudj, de ez nagyon gyenge alkat. Hát sajnálom, én ez vagyok, fel vagyok meg a testnevelésből. Ne foglalkozz vele, a szöges létszer fejbe lehet baszni, akkor is, hogy a 120 kg, érted? A 2 méter magas 120 kilós hegyomlásokat, nézd meg, itt van Wolfenstein. Wolfenstein 2 méter magas volt. Beszólt, most ide van kiakasztva a fogasra, nézd ide, látod, ennyi. Én is 192 vagyok, de Fischer Shop. És akkor mi van? Én nem testépítőnek születtem, meg nem is akarok az lenni. Figyelj, ne törődj a tanulókkal, ne törődj vele, izért ki. Tilts ki a faszba, dobd be a messzes gödörbe, ne foglalkozz vele. Tényleg, fölösleges. Nekem is annyi fasságot írogatnak itt, kit érdekel? Nem azt kell nézni, hogy ki mondja, érted? Köszönöm, hogy itt voltál. Megcsinálunk még 20 fekvőt? Megcsinálunk még 20 fekvőt levezetésként? Hát csináljuk. De figyelj, akkor tudod miért csináljuk? Vagy maradjunk ennél? Hát nekem jobban nehezebb is. Van a rombusz alakú, az egykezes is. Hát milyen? Hát a egykezes az cirkuszi mutatvány, az semmire nem jó. Figyelj, akkor hát legyen a szűk, legyen szűk akkor, jó? Jó. Legyen a szűk. Így. Aha. Oké. 20 darabig, a? Hát legyen. Oké. Na, jó kis éjszakai edzés, igaz? Az biztos. Az én így van. Amúgy megmondom őszintén, hogy azért indítottam el az admirális live-ot is, mert ma nem volt időm edzeni, egész nap a tengeralattjárókat kellett festenem, és úgy gondoltam, hogy este egy kis motivációs dolog. Amúgy az egész admirális úgy indult el annak idején, elmondom neked. Képzeld el, én tegnap az összes fekvőtámaszt megcsináltam, az összeset. Én kétszer megcsináltam ugyanazt. Kétszer az összeset, na baszki, ő tényleg az admirális srácok. Kövessétek azonnal. Hát köszi szépen ezt a jó kis edzést. Én is köszönöm, egy élmény volt, vége valami. Ezt most látta a testtanárom, mit van köztünk, és látta, akkor az gáz. Győzelemre akkor fel! nem leszek felmentve többet. Győzelemre fel! Örültem. Ciao, én is. Szia! Szia.
Ciao. Élet itt a TikTokon, úgy látom. Jók voltatok, fiúk. Köszönjük. Végre valami. Persze, végre valami. Én is ezt mondom, hogy végre valaki. Wolf csak alszik. Szevasz Balázs, mi a helyzet? Ki ez a Pali? Gyerekek, követés, hozzászólás. Követés, hozzászólás. Ha nem követsz, messzes gödör. Nem viccből mondjuk. Van még most annyi időd, amíg megnézem ezt az üzenetet. Hopsz. Na, ki ez a Pali? Nézzük meg. Hát te már senki nem leszel, mert tiltunk. Letiltás. Oké, AliExpress. Mi a fasz? Ezt nem tudom mi. Ez is tiltás. Gyerekek, nem viccelünk. Ha nem követsz, feszítsen. Minek? Azért, hogy irányzó voltam, miért lettem kidobva a tankos. A tankból? Hát fasz tudja. Mert irányzó volt, azért nem lettél kidobva. Tudod, miért leszel megint kidobva? Mert nem követsz be. Tehát hozzászólsz, és nem követsz be. Figyelj, Figyelj, kitűzlek, jó? Tessék. Kövess be! Tudod? Követés, hozzászólás. Követés, hozzászólás. Robi, fog menni? 5, 4, 3, 2, oké, szuper, sikerült. Csodás. Sziasztok. Mindenkinek sziasztok, szép estét. Viszont, Ajra admirális, ez így van. Viszont, gyerekek, nagyon fontos. Ami úgymond a célunk, és amiért lejöttem ide a TikTok pöcegödrébe, mert legyünk őszinték, ez egy szemét telepnek a legalja. Tehát az internet, ez maga a trash. Viszont a TikTok az a szeméttelepnek a legalja. És igenis vannak még itt rózsák, amik nyílnak a szemét dombon, és az előző srác is, ugye látjátok, hogy aktív volt, stb. Normális kinézetű is volt, reméljük, hogy nem dolgozik, nem iszik, és ez legyen már egy alap manapság. Tényleg 12 éves srácokkal van tele a TikTok, és remélem most már kezdenek el csicsikázni lassan. De tudom, hogy a paplan alatt, ha más nem, ott nézik a TikTokot. Viszont, gyerekek, ne az legyen a példa előttetek, ez a sok alkoholista, drogos, dohányos, kurvázós, ne ezek legyenek a példák előttetek. Ezek rossz példák, és ezeket kéne letakarítani innen a TikTokról. Az összes trash-t le kéne innen takarítani. És nem akarok itt neveken végigmenni, de gondoljátok el, hogy melyik az, amelyik azt a példát mutatja, amit kellene látni a 12 éveseknek, akikkel tele van ez a felület. Mert legyünk őszinték, az öregek azok ott maradtak a Facebookon. Hát én nem tudom az Instagramon, hogy kik vannak, de azt nem értem annyira. Viszont a TikTokra átjött az összes, az összes tanulatlan paraszt is átjött, legyünk őszinték, az összes májvippes, meg mit tudom én, tudjátok, legalja, meg hát itt vannak a fiatalok, de tényleg. És a fiataloknak olyan példát kéne mutatni, hogy igenis, akár még idősen is, mert tudom, 12 éves gyerekhez képest én már nagypapa vagyok, viszont gyerekek, meg lehet őrizni a kondit, és nem az alkohol, és nem a drognak a rabságába. Ne legyen függésetek, ez nagyon fontos. Hogy ne függjetek semmitől. Ne függjetek az alkoholtól, ne függjetek a szerencsejátéktól, ne függjetek a butaságtól, tudod? És lehet, hogy a kötelező az oktatás és az iskolarendszer. Köszönöm, drágám, én is szeretem. Viszont mindig legyetek szkeptikusak, és ne higgyetek el minden fasságot, ne higgyetek el a történelem tanárotoknak, amit hazudik. Mert lehet, hogy jó szándékban mondja, és ő is már ezt a baromságot vette be. De a történelem, az egész történelem oktatás hazugság. Az egész. A földrajz szintén hazugság. Hazugság. Nem úgy van a föld alakja, nem úgy van a földrajzi elhelyezkedés, amit hazudnak. Nem úgy van. Hazugság a politika. Tévé, rádió, internet, mindenhonnan a hazugság, a butítás megy. És kérdezed, hogy ez miért az érdeke? Azért, mert egy lebutított, elszegényedett társadalommal azt csinálnak, amit akarnak. Figyelj, ez ugyanaz. Ha otthon edzed a testedet, akkor
Van egy belső tartásod. Lehet, hogy nem fogod tudni megvédeni magadat 10 suhadc ellen az utcán, viszont lesz egy belső tartás, és azt mondod, hogy a kurva anyád. És nem egy utolsó csücska leszel, akit le tudnak alázni. És nem csak a testedet tudod edzeni, hanem a szellemedet is. Tehát az agyadat is edzed. És igenis kutass utána a dolgoknak, és ne hidd el, amit mondanak, mert hazudnak. Mindenki hazudik. Hazudtak az oltással, hazudtak a háborúkkal, hazudtak az inflációval, mindennel hazudnak. Ti még most születtetek, úgymond a rendszerváltás után. Én még a 70-es években születtem, a 70-es évek elején. Én még éltem a Kádár korszakban. Én láttam, hallottam a nagyszüleimtől, hogy basztak át minket az első, a második világháborúban, a 56-ban. Ti csak azt láttátok, hogy a rendszerváltás, de inkább módszerváltás után szabad választások. Ugyan már! Itt nincsen szabad választás. Miből választasz? A 2 senki háziból? Vagy a 3-ból? Nem tudsz választani, mert ugyanannak a kutyának a kölke az összes. Egyre kell lesz, fiam, rabszolgának, semmi másra. És tudod mit? Ha ezt nem edzed, meg ezt nem edzed, akkor rabszolga is maradsz. Ilyen egyszerű. Mert csak bátor, értelmes, logikus gondolkodásra képes emberek azok, akik tudnak változtatni. Hát, legalább a saját jogaikért, a saját életükért kiálljanak. És ez nagyon fontos, hogy meg tud védeni magad, az önvédelem. És nem csak a fizikális, hanem a szellemi önvédelem is. És igen, egyre többen pofáznak arról, hogy a WHO, meg mit tudom én, kötelező ilyen oltás, meg olyan oltás. Persze, ennek a nagy része riogatás. De gondolj bele, mire felnőtt leszel. Hány kibaszott kötelező oltást kapsz? Elmondja? 40-et. 40 kötelező oltás van Magyarországon. 40. Gondolkozz, hogy mi a faszra oltanak. És miért? És ez csak az egészség. És hol van az, hogy az iskolákban szinte megszűnt már a testnevelés, oktatás. Már nem kell eljárnod külön tesizni. Már nem fontos az, hogy épp testben, épp lélek. Sőt, legyél minél nyomorultabb. Nyomogasd ezt a szart! Üljél előtte egész nap és nyomogasd! Lófaszt! Basszátok falhoz a telefonokat. És tudjátok, én annak örülök, ha minél kevesebb követőm van. És tudod, hogy miért? Mert azt tudom, hogy aki felébredt, és aki meghallgatta azt, amit mondok, és elfogadta, azt a TikTokból kilépett egy életre, és az egész telefon, meg az egész virtuális világot elengedte a faszba. És ez lenne a cél. Igen, fiam, itt vagyok. Azért vagyok itt, nagy ritkán, hogy azt a pár túlélőt még kisegítsem. Kávé, jöhet? Na! Még állapotom, micsoda? Még állapotom az első, ezt nem is értem. 15 órát dolgozok. Fiam, az élet nem arra van kitalálva, hogy dolgozzál reggeltől estig. 2 órás munkával el kéne, hogy lássad magad. A létszükségletedet 2 órás munkával el kéne, hogy érjed. De nem így van. Telefontörés. Én benne vagyok. Hogy áll a kokszal? Nem kokszolok, fiam, soha nem is kokszoltam. Viszont a mai kiképzésnek vége, amit láttátok, lefőtt a kávét. A következő induló alatt csak a jelünket akarom látni, csak tisztelgést. Aki mást ír be, az tiltás. Azonnal. De ezt már tudjátok, aki itt volt, az tudja. Úgyhogy, öltözzünk föl szépen, adjuk meg a módját. Es gibt ein Haus in Neu-Berlin, man nennt es Haus Abendrot. Es war der Ruin vieler guter Jungs, von mir, mein Gott, litt ich Not. Anyád a mocskos! Mi az, hogy német? Hätte ich meinem Kutya! Anführer zugehört, ich
Ez az indulónk, a felkelő nap háza, Wolfensteinnek a zenéje. Mi az, hogy mocskos néme? Miért? Az angol szöveget hallgatod? Angol vagy? Nem. Tiszteleg! Ha kérdésed van, akkor tedd föl. De nem most. Tiszteleg! Kedves Kamilla, amelyik nem tiszteleg, azt lőd ki! Köszönöm! Az összes tiszteletlen kutyát, aki a tisztelgés alatt nem a jelünket mutatja, csak pofázik, mindegyiket! Kivétel nélkül a röhögőst is! Nincs demokrácia! Diktatúra van! Egyszemélyes diktatúra, egy akarat, és az az enyém! És ha nem tetszik, elhúzzal a picsába! Máshová úgyse tudsz! Azt is lőd le a picsába! Ha valaki tudatlan, Wolfenstein című játéknak volt a zenéje, és nem náci induló, ne flessei be baromságokat. Győzelemre fel! Legközelebb találkozunk.